Köszöntöm kedves nézőinket! A mai alkalommal a témánk az egyház szerepe a mai életében. Először is az egyház szó fogalmát kellene tisztáznunk. Azt hiszem nem kétséges, hogy sokan még mindig az úgymond papságot értik az egyház alatt. Hogyan értelmezhető az egyház? Elég nagy baj lenne, hogyha csak a papság lenne az egyház, félszárnyú madárként körbe-körbe zuhanna. Az egyház mindazoknak a közösség, akik Isten igéjére, a Szent Lelkének szólító, hívó szavára kimozdultak ebből a világból, és egy különleges gyülekezetet alkottak. Beszélünk láthatatlan és látható egyházról. A láthatatlan egyház egy ideális, inkább fogalom, amely összeköt évezeteken keresztül a már előttünk járó és a reménységben utánunk következő generációkkal. Nem tudjuk, akik a tagjai, akiket Isten magának elválasztott. A látható viszont mindig egy helyben, helyhöz kötött, helyben megjelenő gyülekezet, emberi formát ölt, épületekhez kötődik, institúciókhoz, személyekhöz. Gondolom, hogy nyilván az emberek számára elsősorban ezt jelenti az egyházat, mert ezzel találkoznak nap mint nap a különböző tereken. Ez az egyház is nagyon érdekes, mert miközben egy emberi közösség és sokféle oldalról megközelíthető, mosolyogni szoktam rajta, amikor próbálnak bennünket mindenféle APEC és egyéb ügyekben bekategorizálni, és többnyire a törvények készítésénél külön az egyházra nem szoktak gondolni, és néha bizony összehoznak a lepkegyűjtőkkel, a sportszövetségekkel, amelynek mindnek van egyfajta igazsága, de hát mi egy egészen különleges alakulat vagyunk, ha úgy tetszik, az emberi közösségek sorában. Mi ez a különlegesség? Hogyan értelmezik? A különlegesség azt hiszem az, hogy nem annyira önszántunkból kerültünk ebbe a közösségbe, mint inkább arra hívó szóra próbáltunk rezonálni és választ adni. A különlegessége az, hogy én nem tudok olyan emberi közösséget, ahol együtt van az analfabéta, az írástudó, magasan képzett, kvalifikált emberrel, ahol nem számítanak faji vagy éppen nemzetiségi elválasztó határok. Klubok, emberi közösségek általában úgy szerveződnek, hogy nagyon is meghatározzák a falaikat. Az egyház, ha méltó a hivatásához, akkor egy nagyon érdekes közösség, mert nagyon sokokat enged be, és szélesre tárja a kapukat, és ugyanakkor amikor ezt a nagyon sokat beengedi, mégis végez egy szűrést, mert nem mindenki marad meg az egyházban. Nem mindenki alkalmas, mi magunk sem, akik benne vagyunk, hogy átadjuk esetleg a hitet, és magunk is botránykővé lehetünk, amikor emberek meg akarják érteni Isten valóságát. Úgyhogy ennyiben egy kibejárás azért ez a elválasztó fal a világtól, de mégis átjárható. Ki a pap? Mi az ő szerepe? Mit jelent a hívők általános papsága? Nálunk protestánsoknál mindenki pap. Ez azt jelenti, hogy mindenkinek van egy legkisebb gyülekezete. Elsősorban saját maga, aztán szerettei, akiket nem véletlenül bízott rá a Teremtő és jogán Isten, aztán barátai, aztán ellenségei, ami a legnehezebb szolgálat, azt hiszem. És hát próbáljuk gyakorolni a gyülekezetben, vagy az egyházban is ezt az egyetemes papságot. Itt a mi Pécs-Belvárosi gyülekezetünkben például úgy, hogy nem csak lelkipásztorok hirdetnek igét, hanem vannak szolgáló közösségtagok, akik megtartanak bibliaórákat, istentiszteleteket, prezsiterek. Úgyhogy bárki magyarázhatja az igét, ez a reformációnak egy fontos felismerése volt, annak a vállásával is, hogy bizony ez benne rejti magában azt a lehetőséget, hogy félre is magyarázhatjuk az igét. Nem úgy működik azért a dolog, hogy az ember csak jön, kézbeveszi a Bibliát, és már is megvan a kész magyarázat. Ez egy nagyon egyéni magyarázat lesz valószínűleg az első körben. Megvannak ennek a megfelelő, tisztességes alapelvei, hogy azért hagyjuk, hogy az írások szólaljanak meg először bennünk, először nekünk kell elfogadni az írások igazságát, és aztán talán egyszer általunk is tovább zendül az ige mondani valója sokak felé. Ez minden laikus embernek, aki vállalkozik a papi szolgálatnak a közvetítő szerepére, előbb-utóbb tisztáznia kell magában. Egyébként a papnak ez a szerepe, közvetíteni Isten és ember között. Az áldozatot ezért mutatja be az Ószövetség világában, vagy sakramentálisan gondolkodó egyházak, mint a Római Katolikus Egyház, vagy az Ortodox Egyház,
ezért tartotta meg a papi tisztet, mint legfőbb funkciót a laikusoktól elválasztottam. A protestáns egyházakban hangsúlyosabbá lett az, hogy Krisztus főpapi tisztje után megszűnt a papság értelme, mert egyetlen utolsó áldozatként önmagát adta a keresztre. Innen kezdve tehát inkább az apostolság lett hangsúlyossá, szétküldetünk a világba, hogy hirdessük az evangéliumot, a jó hírt, és ezt valóban az egyetemes papság elve alapján mindenki megteheti. Papság nélkül, vagy egyház nélkül, közösség nélkül beszélhetünk-e kereszténységről? Azt hiszem, hogy nagyon kivételes alkalmai, nem mondom, hogy lehetetlen egyedül kereszténynek lenni, de előbb-utóbb igen-igen nehéz lesz. Tudnilik, a kereszténység, ha önmagában marad, akkor olyan, mint az a bizonyos gabona maga a Jézusi példázatban, amely elhal, és nem történik vele semmi, megrothad. Az egyház soha nem lehet cél, mindig eszköz. És az egyház öncélúvá válik. Ha mi csak a templomainkat akarjuk megtölteni hívekkel, és nem látjuk azt, hogy nekünk életmentő feladatunk van, amely sokkal nagyobb terű, mint hogy a templomok tele vannak, vagy nincsenek tele, akkor már is magunkra maradunk, és Isten megmutatja, hogy bizony akármilyen gazdagra gondoljuk magunkat, lelkiekben, anyagiakban, épületekben, igen-igen kiüresedhetünk. Előkerül ez a Biblián belül is, Jelenések könyvének egyik gyülekezetéhez azt írja az angyalon keresztül, azt üzeni a mennyei látnok, hogy az a nevet, hogy élsz, pedig halott vagy. Az egyház csak dialógusban létezik. Ezért, ahol két ember értelmesen tud eszmét cserélni, Isten lényéről, lényegéről, arról, hogy Isten találkozni akar teremtményével, és ember-ember társában, igenis az Isten itt keresse először. Ott már megvalósul valami az egyház titkából. Azt hiszem, ezért is mondja Jézus azt, hogy ahol ketten vagy hárman együtt vannak az én nevemben, ott vagyok közöttük. Ilyen értelemben mi protestánsok nem is a templomhoz kötjük az egyházat, hanem bárhol, ahol emberek élete kiteljesedhet, ahol emberek vigaszt, reménységet kapnak, akár egy beszélgetésből, akár egy olyan együttlétből, amelyből kiérződik a szeretet, a szolidaritás. Még ha ott Isten neve el se hangzik, ott az a fajta lélek mégis működik, ami a Krisztus lelke, amely élni segít elsősorban. Mégis tovább sarkítva a kérdést, ha valaki azt mondja, azért nem járok templomba, mert vannak ott bizonyos hívők, akik számomra nem szimpatikusak, vagy maga a pap nem tetszik, akkor hogyan reagálhatunk erre? Először is meg kell értenünk, és el kell fogadnunk az igazságát. Lelki pásztorként azt mondom, amire Pál apostol tanított, aki magát a legalkalmatlanabbaknak közé sorolta, és nagyon jól tudjuk azt, hogy milyen nyomorult emberek vagyunk, mikor megyünk arra a szószékre, hogy kinyissuk Isten nevében a szánkat. Nekem a legsúlyosabb lépéseim az utolsó 3-4 lépés a szószék tetejére érve, mert tudom, hogy magamat viszem oda föl, és abban a pillanatban, hogy megszólalok, mégsem magamnak szabad ott megszólalnia. Régen rossz, hogyha a gyülekezet, az egyház népe úgy gondolkodik önmagáról, vagy úgy gondolkodnak róla, hogy ezek a tökéletesek. Ezek pontosan azért vannak ott, mert nem tökéletesek. Csak talán egy dologban tudnak többet, mint akik soha nem lépik át a templom küszöbét. Mégpedig abban tudnak valamivel többet, hogy rászorulok Isten kegyelmére, mert éppen azért szorulok rá, mert nem vagyok tökéletes. Mert vannak nyomorúságaim, amelyek ellen hiába küzdök, önmagam által nem tudom megszabadítani magamat ezektől. Vannak feladataim, amelyekhez kevés az erőm. Vannak rám bízottak, akiket egyedül a magam ereje nem tud megtartani. Talán ezek az érzékenyebb pontok, így szoktam magamnak magyarázni, amelyek nem biztos, hogy kiderülnek mindig egy olyan világban futó, forgolódó embernél, aki úgy gondolja, hogy elég önmagának, és mindenre elégséges az ereje. Vannak persze olyan élettapasztalatok, pillanatok, amikor emberek elgondolkodnak a nagy rohanásban, egy betegség ágyra teríti őket, és ott van idejük gondolkodni, hogy tényleg mire elég az erőm. De én nem szeretem azt mondani, hogy Isten csak ilyen csapásokkal tud bekopogtatni emberek életébe.
ha adunk magunknak egy kis csendességet, hogy néha összegezzünk, néha a tovább lépés lehetőségét és az ereink felszámításának lehetőségét is elvégezzük, akkor szép csendesen rá lehet erre jönni, nem csak egy betegség vagy egy haláleset kapcsán, hanem menet közben is.